A skandináv mitológia az, hát finoman szóval nem a szívem csücske, srácok. Nem arról van szó, hogy nem szeretem, mert nagyon mély, nagyon sok szereplő, nagyon sok mítikus tárgyat felvonultat, és elég megkökkentő, sőt pervers dolgot is lehet benne találni. Pusztán arról van szó, hogy elég távol esik tőlem, mondjuk, mint a csóványostól Csomolunkba. Nem igazán foglalkoztam ezzel a témakörrel, eddig nem ástam bele magam mélyebben, annak ellenére, hogy a skandináv mitológia egy nagyon termőképes táptalaj a késkészítéshez. Nagyon-nagyon jól lehet az ott lévő dolgokat, szereplőket és mítikus tárgyakat átültetni a késkészítés világába. Szerencse, hogy nem mindenki gondolkodik úgy, mint én. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Kések Háza YouTube csatornáján. Az NN Nice, a Késekholok webáruház és a Magyar Késes Közösség közös munkája révén szeretnénk nektek megmutatni a hazai és a nemzetközi késeket, a hozzájuk kapcsolódó eszközök világát, valamint azokat a közegeket, ahol ezeket használjuk. Sőt, tovább megyünk, szeretnénk az élezés és a karbantartás világát megmutatni nektek, kezdve az alapoktól, valamint műhely videókat is szeretnénk mutatni, amik egy kés elkészülését a legelsőtől a legutolsó folyamatig megmutatják. Fontos, a Kések Háza soha semmilyen fizetős csatornával vagy adománykéréssel nem fog titeket traktálni. Számunkra a legnagyobb elismerés, ha követitek a munkásságunkat, és a legnagyobb megtiszteltetés, ha a mi általunk készített, forgalmazott termékeket választjátok és használjátok hosszú-hosszú éveken keresztül, amit ezúton is köszönünk nektek. Ha tetszenek a tartalmaink, ne felejts el minket bekövetni YouTube-on, Facebookon, Instán, TikTokon, X-en és Pinteresten is. A Midgard's egy világhírű cég, viszont nagyon sokan nem ismerik Magyarországon, ami nem meglepő, hiszen a cég 2017-ben alakult meg, Dirk Hofmeisternek az agyszüleménye. 9 éves korában ez az úriember már vonzódott a késekhez, de csak 47 éves kora után kezdett el ezzel foglalkozni. Ő egyébként egy CNC designer, tehát magában a CNC világában elég rendesen benne volt, és 2018 év közepén adta ki az első kését, azóta pedig már a világon mindenhol ismerik a nevét. 12 embert foglalkoztat ez a vállalkozás, betegesen vonzódnak a skandináv mitológiához, velem ellentétben, és az összes késük, illetve a késük jelentős részének ugye innen van a neve, innen van a stílusvilág is, ugyanis Hofmeister nagyon szereti a szögletes, robosztus, nagy, kemény, viszonylag ipari külsővel rendelkező késeket és formákat, de ezt a CNC mesterszintjén űzi. Kicsit olyan nekem, mint az ipari alkotás, az ipari művészet, ennek a nagykövete egyébként a Midgard's. Megmondom őszintén, srácok, én nekem valami eszméletlenül közel áll a szívemhez, borzasztóan szeretem nézni a munkáit, és nagyon szeretnék egy eredeti Midgard's is betudni a készletembe, illetve a gyűjteményembe. Úgy is, hogy Hofmeisternek nem elsősorban a használhatóság jön vissza a késeiről, sokkal inkább az elmebeteg, elborult formavilág és design. Ez egy művészember, egy olyan vállalkozás, ami nem fél a használhatóságot úgymond sokszor háttérbe szorítani, a kinézet és a minőség véget. Egyébként én azt mondom nektek, hogy szerintem talán a legszebb és a legjobb CNC munkákat jelen pillanatban a Midgard's adja ki. Sokan ugye a Grimsmo teszik ugye az első helyre, nálam a Midgard's a best of. A Böker, mint késgyártó cég, szerintem méltatlanul van mindig egy kicsit háttérbe sorolva, vagy pejoratív jelzővel illetve, pedig a világ egyik legnagyobb késgyártó cége a Böker, és szerintem az egyik legpatinásabb, legnagyobb történelmi múlttal rendelkező cégről van szó. Személy szerint én nagyon szeretem a Bökert, régen is szerettem, 3 nagyon fontos tényező miatt. Nincs olyan kés, nincs olyan forma, nincs olyan modell, amit a Böker kínálatában ne találnál meg. Tényleg, ha valamiük nincs, annak elkészítik a saját verzióját. Ez egyfelől tekinthető másolásnak is, de én azt mondom, hogy a Böker tényleg az a cég, akinél minden forma, minden jellegzetes, világokra máshol jellemző kések előfordulnak, és egy helyen megvásárolhatóak. A Böker az együttműködések fellegvára. A világ minden táján szinte mindenkivel hajlandó kollaborációra. Nézzétek csak meg kis hazánkat. Picik vagyunk a késes világ térképen, de egy Farkas Péter, egy Kis Kornél, egy Hegyes Sándor ott van stabilan a Böker palettáján, de mehetünk a külföldi nevek felé. Dave Wenger, Jasper Voxnez, akárhogy ejtik, Lucas Burnley, vagy Serge Pachenko. És akkor itt vannak még ugye a cégek is, például a Cobra Tech, vagy a Midgard's. És legutolsó sorban
A böker nagyon figyel a közösségi médiában való megjelenésre, és ennek a támogatására. Mindenkire figyel, elsősorban rátok, a visszajelzésekre, azoknál a modelleknél, ahol érkeznek visszajelzések bizonyos számban, bizonyos darabszámban, ott a böker igenis változtat és figyeli az igényeket. Emellett, ha valaki foglalkozik a közösségi médiában a bökerrel, természetesen a böker mögé áll. Így van ez egyébként velünk is, hát nyilván késekólókként üzleti kapcsolatban is vagyunk ugye a bökerrel, de látják a videóinkat, és a böker azt mondta, hogy figyeljetek, ami nektek kell, küldjetek egy listát, mi pedig küldjük a terméket, és teszteljétek úgy, ahogy nektek tetszik. Ők is ezen megállapodás részeként érkeztek el hozzám. A törpék kiemelt jelentőséggel vannak jelen a skandináv mitológiában, kiváló mesteremberek, kovácsok, és emellett a mágiához is értenek. A törpök ténykedéséhez köthető Thor híres kalapácsa, a Mjölmi skandináv mitológia, értitek? És számos más dolog is, például az úgynevezett tűzékszer, a Brishingamen, ami egy olyan nyaklánc volt, ami Freyjának is nagyon megtetszett, és meg akarta szerezni, ezért Dvalin és a 3 testvére, a 4 törp nem kért más, csak hogy levarhassa Freyját egyenként. Freyja meg gondolom úgy gondolkodott, hogy kisember nagy bottal jár, 4 kisember az 4 nagy bot. Dvalin innen is ismerős, illetve egyes források szerint ő tanította meg az embereket rúnákat olvasni. És hogy miért értem ki a Dvalinra? Mert a mai főszereplőnk a Böker plusz Dvalin kése lesz, pontosabban 2 kése lesz. Mindig szoktam mondani, hogy egy gyermek születésekor meg kell nézni a felmenőket. Ebben az esetben a Midgardmesser volt az apuka, és a Böker volt az anyuka, és egy ilyen felmenőkkel rendelkező gyermek csak is sikerre lehet ítélve. Amikor megkaptam ezt a kést, és kibontottam a szokásos Böker csomagolásból, akkor az első dolog, ami eszembe jutott, hogy úristen, de nagyon szép. Srácok, ez az LDC kés tényleg nagyon szép. Mert hogy egy ízig-vérig LDC késről fogunk beszélgetni, térjünk is ki először csak a főbb dolgokra, például arra, hogy D2-es acélból, szerszámacélból készül, 5 mm vastag pengéről van szó, egyenes leélezése van élszalaggal mind a 2 modellnek egyébként. Van belőle egy tantunk, meg egy droppointunk is. Csak úgy mondom, és nagyon részletgazdag kidolgozással rendelkezik. Ez egyértelműen a Midgardmessernek a tervezése, minden apró részlet a helyén van, és ettől lesz tökéletes a kés. De hogy mitől lesz érdekes ez a kés, az elő kell vennem mesélni, srácok, a saját fejlesztésünk alatt álló protót. Ha megnézzük, majdhogy nem nagyobb pengével rendelkezik egyébként a Dvalin, mint a Proto, ami egy érdekes, agresszív külsőt kölcsönöz ennek a kiskésnek, és azt engedi sugallni, hogy bizony ez egy nagyon keményen bevihető kés a sűrűbe is, mert ugye egy nagyon masszív kést raktak össze. Igen ám, csak hogy a Midgardmesser és a Böker törekedett arra, hogy ez egy LDC kés legyen. Nem felejtettük el ugye az LDC arany 3-as szabályát, a használhatóság, a funkcionalitás és a kompakt méretnek kell úgymond egymással játszania, hogy ez minél jobban megfeleljen a mai ember LDC követelményeinek. Na ilyen a Dvalin, mert hogy egy meglehetősen kis késről van szó, ami kényelmesen elfér zsebben, sőt, baromi kényelmesen elfér zsebben. De mivel ilyen penge méretekkel rendelkezik, ilyen penge hosszal, meg ilyen penge vastagsággal, valahol csorbítani kellett a Dvalin méretein, és ez a markolat. A markolatból visszavettek egy jó 2-3 centit, és ezáltal egy ilyen 3 ujjas markolat lett a Böker Dvalinnak a végzete. Szükségmarkolatnak szoktuk ezt nevezni. LDC kések esetén ez nem feltétlenül jelent hátrányt,
ugyanis egyébként nagyon jó kialakítású, nagyon kényelmesen megfogható, van rajta egy ilyen bebordázás is. Nem tudom nem hasonlítani a Protóhoz egyébként a kis dögöt. Összességében véve egyébként egy nagyon egyben lévő késről van szó. Mondom, a szükségmarkatnak köszönhetően picit talán jobban kihangsúlyozódik maga a pengehoz, és egy kicsit talán aránytalannak, meg túl agresszívnek néz ki a Dvalin, de ez az egyik legfontosabb ismérve. A normál LDC feladatok lemodellezése az nem olyan egyszerű. Nem azért, mert ezeket a feladatokat nem lehet kamera előtt bemutatni, hát én is bemutattam nektek, hanem azért, mert ennek az igazi varázsa abban van, hogy ezek spontán történnek meg, ezek spontán fognak bekövetkezni, ami viszont azt jelenti, hogy ott az adott szituációban és a körülmények között kell használnod a késedet, és ez kicsit más, mint amikor otthon a kamerák előtt megtervezed a mozdulatot. Tehát láthattátok, lehet vele levelet bontani, csomagot bontani, ezekre tökéletesen alkalmas a különböző vágó feladatokra, illetve étkezéshez is tökéletesen alkalmas. Nyilván ételfeldolgozásra is használható ez a kés, de azért, ha az ember úgy mondjuk akkor össze akar ütni egy jó gulyást, akkor nem ezt a kést fogja választani, és az nem egy spontán feladat, hogy így mész, és na, most össze kell ütnöm egy gulyáslevest. De a normál LDC feladatoknál, mivel a kés már jó ideje nálam van, mind a kettő, a normál LDC feladatoknál nagyon-nagyon jól vizsgázik a Dvalin, és nagyon kényelmesen, nagyon stabilan használható kés lesz. Na de mi van akkor, ha kimozdítjuk a komfortzónájából?
Igen. Abban a pillanatban, ahogy az LDC-s komfortzónából kirángatjuk a kis dvalint, véget ér a törpe nagy menetelése, mert hogy outdoor és komolyabb felhasználási körülmények között ki fog ütközni a szükségmarkolat megléte, pontosabban a rendes markolat hiánya. Tehát nézzétek, az, amit elvettek tőle, ami miatt kényelmesebben hordható, mint mondjuk a Proto zsebben, ez óriási hátrányt jelent akkor, amikor stabilan meg kell markolni és fogni kell a kést. Ez egy alapvető érdekes különbség. A Midgard Messer esetén nem rendkívüli az, hogy a használhatóságot háttérbe helyezik a külcsíny véget, és itt is erről van szó. Szögletes formák, gyönyörű kialakítás, részletgazdaság, de csomó olyan dolog, ami mondjuk a kényelmi faktoron ront, és mondom még egyszer, abban a pillanatban, ahogy erőmetszéseket, ütőfázást kell csinálni, stabil faragásokat kell csinálni, a stabil fogás az oda van, ugye, nem annyira stabilan és biztonságosan tartható a kés, jobban bele kell kapaszkodni. Nem arról van szó, hogy nem megoldhatóak ezek a feladatok, de sokkal több kellemetlenséggel jár, jóval nagyobb koncentrációval, jóval több energiával és jóval tovább is tart. Egy étlap sosem lesz hiteles a vendég számára, ha nem találunk rajta középszerű vagy rossz ételeket. Itt is térjünk ki egy-két dologra, ami véleményem szerint nem sikerült. Ez az Ulticlip utánzat. Ezt a Böker ugye a Dvalinhoz alapból adja, és az a baj, hogy ennek a kialakítása pont olyan, hogy konkrétan így sehova se igazán kényelmesen tehető fel. Emellett meglehetősen nagy, szinte elvágja a diszkrét hordástól a Böker Dvalint. Kedves Böker, ez a csat ez nem jó. Dicséretes, hogy adtok csatot hozzá, de ez nem jó. Én mindenkinek azt mondanám és javasolnám, hogy ha sok ilyen LDC kése van, amit LDC késként szeret hordani, akkor mindenféleképpen szerezzen be mondjuk a késekollókról egy Ulticlipet, mert az Ulticlip tökéletes, egyszer kell megvenned, bármelyik Kydex-ra felfogadhatod, kicsit ilyen sines módszerre van, nagyon diszkrétnek tudod zsebbe ágyazni a késedet, ez nem az igazi. A másik, ami nem szerencsés, véleményem szerint LDC kések esetén, ez a Sandwich Kydex tok. Mert hogy ez baromi jó, sokféle felfogatási módszert enged meg, de az LDC zsebkések esetén nem vagyunk annyira kreatívak, és nincs is rá szükség. Egy takós tok, egy takós Kydex tok, nézzétek meg, hogy mennyivel kevesebb helyet foglal el a zsebben. Helytakarékos, ezáltal kényelmesebb, komfortosabb viselést enged meg. Az Ulticlip erre is ráfogadható, vagy egy mini, egy kis teklok. Tehát ha megnézitek a kettő közti különbséget, akkor látjátok, hogy miről beszélek. Én azt mondom, hogy ez talán indokolatlanul nagy és sok. Egy ilyen Taco Kydex szerintem jóval kényelmesebb. Legyünk egy kicsit realisták, és értékeljük a megszerzett tapasztalatok alapján a Böker Dvalinnak mindkét modelljét. Igazából, hogy Tanto vagy Droppoint szerintem teljesen mindegy. Mivel ezt a kést szerintem nem éri meg kivinni outdoor környezetbe és ott használni. Már csak azért sem, mert ez a bevonat rajta, ami van, ez a gyönyörű antracit színű szerakott bevonat, egyrészt nagyon gyorsan fog leamortizálódni, és például a keményebb famunka, amit láthatott is, hogy megpróbáltam vele egy ilyen nagyon-nagyon ótvar fát szétcsapdosni, beleég a bevonatba, és nem lehet kipucolni. Tehát tábori körülmények között ezt a bevonatot nem fogod tudni kajálási szintre tisztán tartani. Egyszerűen nem. Sokszor szoktam mondani, hogy én szeretem a késeimet használni, és örülök, amikor használt állapotban van a kés. Nos, a kés Dvalinnak egyébként nem áll jól, szerintem. Tehát ő neki látszik, ha megnézitek a két kés között, ő neki látszik, és pontosan azért nem áll jól neki, mert ez egy gyönyörű LDC kés. Ezt a kést a Midgard Messer és a Böker LDC felhasználásra találta ki, és erre való. És igen, én is el tudok csábulni, amikor ránézek a Dvalinra, mert hogy, srácok, ez a kis kés a minimalista ipari dizájn részletgazdag kidolgozásával és ezekkel az egytónusú antracid és fekete színekkel valami káprázatosan szép. Valami eszméletlen szépet alkot. Nekem ez mindent visz. Az én ízlésvilágomban ez az egyik legszebb LDC kés. És ha teljesen őszinte akarok lenni, és teljesen őszintén akarok nyilatkozni, és nem tudok elvonatkoztatni, srácok, a Protótól, ne haragudjatok, de annyira rokonlélek a két kés, és legalábbis számomra ugye az előmenetele, hogy ha a használhatósági értékeket nézem, akkor véleményem szerint, meg a strapánságot nézem, akkor véleményem szerint a Proto vezet, el fog húzni a Dvalin mellől. Ugyanis ezt a kést az én szemléletemben terveztük és készítettük el, ez egy használati LDC kés, tehát ebbe bele tudsz kapaszkodni, ez nem fog megijedni az erdei munkáktól. De ha a külcsínt és a szépséget nézem, akkor el kell ismernem, hogy legalábbis az én szememben a Dvalin egy szebb kés.
Az az igazság, srácok, hogy nálam az EDC az egy megszokott rutin. Nálam mindig van vágóeszköz, szúróvágóeszköz. És nálam úgy néz ki ez a történet, hogy reggel felkelek, összekészítem a ruhákat, amiket fel fogok venni, és megkeresem a hozzá passzoló LDC eszközt, amire szükségem lehet. Nyilván, hogy melyik ruhában melyik fér el, tökéletesen, kényelmesen, rejtve, diszkréten, melyikre hogyan tudom felfogadni. Ez szokott lenni a menete ennek a dolognak, legalábbis nálam. Na most mióta a dvalinok nálam vannak, megváltozott a szemlélet, ugyanis előveszem a dvalint, és hozzákeresek ruhát. Nekem ennyire tetszik egyébként ez a kés. Srácok, ha tetszett nektek ez a videó, akkor mindenféleképpen jöhet a like, ne felejtsetek el feliratkozni, találkozunk nem sokára. Jaj, nagyon fontos! A Discord szerverünkről ugye nem találtátok, hogy hogyan lehet a Discordra felmenni, mert csak meghívás alapon lehet. Mostantól kezdve minden videónkon, meg egy-két régebbi videónkon is meg fog jelenni a Discord meghívónk, tehát nyugodtan azon fel tudtok jönni a nyilvános szerverre, illetve az MKK weboldalon is megtalálható lesz ez a Discord link, ez a Discord meghívó. Használjátok bátran, nyugodtan. Srácok, találkozunk nem sokára, jók legyetek, sziasztok!